Szia, én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Rögtön egy kicsomagolással kezdem ezt a videót, mivel így kaptam meg azt a készüléket, amiről most szó lesz. A gyártó a Panasonic, a márka a Technics, a típusszám pedig SH-GE90. Ez egy equalizer és hangprocesszor egyben, amit 1992 és 2002 között gyártottak. Kedves barátom egy takarításra hozta el, és örült volna, ha a kijelző fura vibrálását is meg tudtam volna javítani. A típus ismerős volt, bár nekem az eggyel kisebb, 70-es sorszámú volt a 90-es évek végén, de már akkoriban is találkoztam ezzel a típussal. Bekapcsolás után egyből láttam, hogy milyen vibrálásról is van szó a kijelző kapcsán. Bár a videón is látszik a kijelző hullámzása, a kamera tompított ezen, szemmel ez a hullámzás, vibrálás jobban látszott. Egyébként úgy tűnt, hogy a készülék megfelelően működik, és bár nem kötöttem be rendszerbe, de a funkciók megfelelően működtek régi emlékeim szerint. Jöhetett hát a burkolat leszedése, ehhez eltávolítottam az oldalsó és a hátsó csavarokat. Mivel a főpanel úgy volt beszerelve, hogy elől csatlakozott az előlapi panelhez, hátul pedig kilógtak a csatlakozók a hátlapból, ezért elsőként a hátlapot szedtem le. A tápegység és az alaplap kiszerelése előtt bontottam a kettő közötti szalagkábel csatlakozást. Nagyon nem szeretem ezt a csatlakozót, amit a Panasonic ebben a készülékben használt. A tápegység a transformátornál van két csavarral rögzítve. Ezeket kicsavarva a tápegységet el tudtam távolítani. Ezután bontottam az alaplapot a kezelőszervekkel és a mikrofonbemenetek jack csatlakozóival összekötő szalagkábeleket. Ezeknél a csatlakozóknál sem szerettem meg jobban ezt a megoldást. Az előlap 3 csavarral volt alulról rögzítve a házhoz, ezek kicsavarása következett. Ezután egy apró erőfeszítéssel egyszerűen lepattintható volt az előlap. Az alaplap eltávolításához annak a csavarjainak oldása következett. Az alaplap egy finom mozdulattal kivehető volt ezután. Kezdődhetett az első művelet, amiért hozzám került a készülék, a tisztítás. Fura módon ez a kis modul áramkör nem szerepelt az általam fellelt szervizleírásban, sem a nyomtatott áramkörök, sem az áramköri diagramok között. Ha esetleg valaki tudja, mire szolgál, az ne tartsa magába, irány a komment részleg. Természetesen ettől függetlenül a tisztítását elvégeztem, ahogy az alaplapét is. A modul és a szalagkábelek csatlakozói is kaptak egy kis kontaktsprayt. Az előlap szétszerelését a tekerőgombok leszedésével kezdtem.
Az előlap 6 nyomtatott áramkörből áll. A képen 2 álló áramkör, a mikrofonbemenetek csatlakozó és hangerőszabályzó áramköre. Először ezeket szedtem ki. Ezek nem álltak kapcsolatban az előlap nagy áramköri lapjával, szalagkábellel közvetlenül az alaplaphoz csatlakoztak. Kiemelésük egyszerű volt. Egymáshoz nem bontható, hanem forrasztott szalagkábellel csatlakoztak. A bekapcsoló gomb szintén külön panelen kapott helyet, ezt is 2 csavar rögzítette. Kezdődhetett az előlapi kis panelek tisztítása. Bár érzésem szerint soha nem voltak és lesznek használva, azért a mikrofonbemenetek is kaptak egy kis kontaktsprayt. Következett az előlap további szétszerelése. A fő nyomtatott áramkör, amely a kijelzőt is tartalmazta, tüskéken keresztül kapcsolódott 2 kisebb, a nyomógombokat tartalmazó nyomtatott áramköri panelhez. Utoljára ezeket a paneleket szedtem ki. És már jöhetett is a megtisztításuk. A csatlakozók és tűsorok itt is kaptak a kontaktsprayből. Az előlapi főnyomtatott áramkör is kapott egy alapos tisztítást. Természetesen a kijelző sem maradt ki. Irány a konyha, kezdődhet az előlap megtisztítása. Ehhez langyos vizet és mosogatószert használtam, valamint egy puha ecsetet. A kijelző javításához összeállítottam a készüléket a házon kívül, hogy láthassam és kimérhessem a kijelző áramköreit a hibakereséshez. Talán ezen a közelebbi képen jobban látszik a kijelző vibrálása, hullámzása. Ez nem a felvétel hibája, valóban így nézett ki, csak szemmel egy kicsit még erősebben észlelhető volt a jelenség. Talán ezen a kicsit sötétített képen jobban látszik. A kapcsolási rajzot áttanulmányozva és a vákuumfluoreszcenc kijelzők működését ismerve elég gyorsan beazonosítottam azt a részt, ami a jelenségért felelős lehet, és a mérések is igazolták a feltételezésem.
Ezek a kijelzők a katódsugárcsőhöz nagyon hasonlóan működnek, és itt a működéshez szükséges negatív feszültség nem volt mérhető. A mérések során kiderült, hogy az itt látható kondenzátor nem igazán működött megfelelően. Így hát eltávolítottam, hogy meg tudjam mérni a paramétereit. Az eltávolítás után onszívó harisnyát használva megtisztítottam az alkatrész lábainak lukjait. Na lássuk csak ezt a kondenzátort, mit mutat róla a kis mindentudó csoda műszerem. Hát itt valami nagyon nem stimmel. A mért érték köszönő viszonyban sincs azzal, aminek lennie kéne. A 8144 nanofarád az nagyon nem felel meg a 100 mikrofarádnak, és a többi érték is katasztrofális. Jobban megnézve a kis kondit, egyből fény derült a miértre. Ez a kondi bizony kifolyt. Nincs más választás, cserélni kell. A cserekondenzátor tökéletes értékeket produkál. Mehet is be az új helyére. Az új kondenzátor beforrasztása után már meg is van a megkívánt feszültség. Nézzük a kijelzőt. A vibrálás, hullámzás teljesen eltűnt, a kijelző tökéletes képet jelenít meg. Mivel a száradás során vízcseppek nyomai maradtak, így nedves tisztítókendővel áttörlöm az előlapot, mielőtt visszaszerelném a nyomtatott áramköröket rá. A szerelést a nyomógombok paneljeivel kezdem, mivel ezekhez fog tűsorokkal csatlakozni a fő nyomtatott áramkör. A tűsorok csatlakozása miatt óvatosan helyezem vissza a főáramkört, ügyelve a csatlakozások megfelelő pozíciójára. Minden a helyén, innen már csak egy kis nyomás kell a panelnek, és a helyére kerül. Következik a bekapcsoló gomb. Jöhetnek a mikrofonbemenetek paneljei. A végső összeszerelés előtt a házat is áttakarítom nedves törlőkendővel. Az előlap visszaszerelése egy apró pattintással kezdődik, és 3 csavar becsavarásával válik teljessé. Jöhet az alaplap és némi pozícionálás, hogy a 3 előlapi csatlakozó a megfelelő helyzetbe kerüljön. Egy apró nyomás és pattanás, az alaplap a helyére került, jöhetnek a csavarok. Mehet vissza a rejtélyes kis panel.
Jöhet vissza a tápegység is. Kerüljenek a helyükre a szalagkábelek is. Még mindig utálom ezeket a csatlakozókat. Egy kis tisztítás a hátlapom, és az is mehet vissza a helyére. Ugye milyen cuki a kopasz fejem? Persze nem is én lennék, ha nem szúrnék el megint valamit felvétel közben. Bocsi a belógó kábel miatt, de tényleg nem vettem észre. Már a finishben vagyunk. Jönnek vissza a tekerő gombtetők. Igen, van megfelelő méretű csőkulcsom, csak mire elővarázsolom, kb. 6-szor megcsinálom ezzel a módszerrel. A visszarakás előtt a felső burkolatot is megtisztítom belülről. De végül a helyére kerül. Ahogy a csavarjai is. És az utolsó mozzanat, egy alapos tisztítás kívülről. Az equalizer tisztítása, javítása elkészült, és itt már rendszerbe építve hallható a hangja a tesztelés közben. Remélem a YouTube nagy nélkül lesz, és engedi ezt a pár másodpercet. Én megköszönöm, hogy megnézted ezt a videót, idén már nem lesz új, így eredményekben gazdag, boldog új évet kívánok minden nézőmnek. Jövőre folytatom, és hamarosan érkeznek az új videók.